Anyádat? Persze. Hányszor? Csökkentett üzemű pótba. Félkész, ennek féltejen állva. Na de most komolyan, hányszor húztad meg? Naponta. Minden nap? Ma rögtön. Az igen? Úgy Más, Hogy bírod? másfél-négy. A női gépon. Az igen? Ki bírod elégíteni? Undorítom azt lányát megbaszni. Fúj! Mi, hát te saját mutarodat nyomod, mi? Persze. Mit a jónak? Fönn. Hát a felsők meg a feketék nagyon passzultak. Jó, meg egyszer. Szódával elmegy. Szódával elmegy. Lehetne valamit kezdeni, mi? Na jó van, Józsi, itt hagyunk. Undorítom azt lányát megbaszni. Fúj! Saját Én nekem nő nem kell látni, csak férfi. Hát a börtönben úgyis megbasztak a romák hatan. Egymás után lobogtak ám a dohányocskók. 7 hónap alatt bementem, mint Józsika, kijöttem, mint Rózsika. De még lehetek a mondta is. Miért vittek a börtönbe? A bodóféle betörés miatt. Kinyitottam a propánbután gázpalaszkokat a műhelybe. Aztán kaptam 7 hónapot, meg van 4 év felfüggesztett. Az igen. Ami 2015-ben jár majd le. Az alatt most megrongáltam egy ajtót a banknál, 150 000 forintos kár lesz az ajtóba, van már 4 év felfüggesztés is. Most örüljetek neki, hogyha nem tudnak le. Ügyes vagy. Majd a ügyészség eldönti, mi lesz. Ha ne csinálja semmi hülyeséget, az szép. Na most már mindegy, 270 szart csináltam a Volksbanknál az Arany János utcában. Annyi baj legyen. Ja, de van 4 év felfüggesztés. Hallod? Neked milyen? Szóljál be neki, szóljál be neki. Kik ezek? Lósik. Neked milyen szakmád van? Kertészet. Igen? Hova jártál iskolába? Tamás után. Az hol van? Ja. Nem tudod, hol van Tamási? Na jó van, Józsi, itt hagyunk szépen. Szia, Józsi. Neked volt egy DMX-ed, az hol van? Józsi, A rendőrök. Józsi, integes a kamerának. Ah, Abby, Abby.